Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévőket, hogy mi újság velük, hogy vannak ők. Az én értelmezésem szerint van egy pár, akik együtt élnek életvitelszerűen minden egyes nap, és van egy másik pár, akik nem együtt élik a mindennapjaikat életvitelszerűen, hanem ők csak energetikailag kapcsolódnak, és a két párban a középső személy az, aki mind a két társhoz kapcsolódik valamilyen módon. Ennek megfelelően nézem a különböző kapcsolatokban az energiákat, és kezdjük is azzal, hogy akik együtt élnek életvitelszerűen, az ő esetükben jelenleg mit tudhatunk meg a kapcsolatról, hogy vannak ők egymással, tehát milyen az ő kapcsolatuk. És ahogy eddig csináltam, vagy mostanában szoktam, két részre bontam, hogy ne fáradjunk bele a sok információba, úgyhogy most az első részben lesz ez milyen a kapcsolatuk és a gondolataik, hogyan gondolnak egymásra, és a második részben pedig hogyan éreznek egymás iránt, és mi várható a kapcsolatokban, és akkor ennek megfelelően nézzük most. Tehát akkor, akik együtt élik a mindennapjaikat, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, mit mutatnak a kártyák, lássuk, hogy erről mik vannak, milyen dolgokat tudhatunk meg. Itt hát egyeseknél úgy látom, hogy itt parázs viták is lehetnek akkörül, hogy mi az, amit ők megígértek egymásnak, mi az, amit ők számon kérnek a másikon, és úgy látszik, hogy ebben a kapcsolatban valahogy az érzelmek irányába mozdulnak el a dolgok. Na itt mielőtt bármit mondanék tovább, megkérdezem, mi ez a szerelem itt, hogy mit tudhatunk meg itt a szerelemről. És az utazásról is kérek, pluszba. Igen, ezért is kértem, mert így ha csak azokat nézzem volna, azokat a lapokat, akkor azt is mondhattam volna, hogy hát bizony jó irányba haladnak, de itt energetikailag meg nagyon ellentétest érzékeltem. Tehát pont az, ami itt kijött, hogy nem biztos, hogy egymás iránti mély érzéseik az, ami felé elmozdulnak a dolgok, hanem hogy adott esetben külön-külön más-más irányba vannak az érzések, és ettől még ez van a fókuszban, az érzések, de nem az egymás iránti érzések, és itt ez bizony emiatt aztán gyakran lehetnek viták, veszekedések is. Emiatt lehet az elbizonytalanodás is, amit itt mondtam, hogy mi az ígéret, és meddig tartjuk be az adott szót, és tehát így teljesen össze-vissza gondolatok és érzések kavarognak bennük, és nem zárom ki azt a lehetőséget sem, hogy itt a társnak is van érzelmi elköteleződése valahova. Tehát, hogy itt nem csak a középső személynek van a harmadik személy itt, hanem a társnak is van egy olyan kapcsolat, ahova ő az érzéseit viszi, újra és újra akár. Nem biztos, hogy ilyen szinten tart még, hanem ő inkább olyan, lehet, hogy visszafogottabban éli meg azt az érzelem világát, mint a középső személy, de itt annak nem zárom ki a lehetőséget, hogy van.
részéről is. Szóval itt láthatjuk most, hogy azt hiszem, hogy mind a ketten küzdenek az érzéseikkel, a kötelességtudattal. Valójában ezt mutatták a lapok, hogy itt ez a kettő ütközik meg egymással az ő életükben. És akkor megnézzük, hogy a középső személy és a harmadik személy hogyan van, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, arról a kapcsolatról. Mit tudhatunk meg? Itt úgy látom, hogy a harmadik személy energiája dominálja ezt a kapcsolatot, mert valószínűleg ők nem nagyon tudnak találkozni, vagy legalábbis most akadozik közöttük az energetikai kapcsolódás, és emiatt a harmadik személyben akár felerősödhetett a féltékenység is, és az állandó agyalások miatt, miközben a középső személy is hátat fordít, úgymond ennek a kapcsolatnak pillanatnyilag, és ő is a gondolataiba mélyed. Megnézzük, hogy mit jelent itt a féltékenység. Mint ahogy mondtam, itt a harmadik személy a találkozások hiánya miatt éli meg ezt a nagy bizonytalanságot, szomorúságot, emiatt lehet benne féltékenység, és agyalhat azon, hogy vajon mi történik a másik kapcsolatban, vajon hogy alakulnak ott a dolgok, vajon miért nem jön, miért nincs találkozás, és akkor megnézzük még itt a gondolatot, hogy mi van itt a háttérben. És itt határozottan azt érzem, hogy a középső személy részéről van az szinte őrületbe kergeti saját magát azzal, hogy állandóan a múlt veszteségein arra fókuszál, ezzel a kapcsolattal és a másikkal, és lehetséges, hogy itt az is benne van, hogy ő hibásnak érzi magát, hogy ebből a kapcsolatból nem jutott tovább, hogy neki adott volt a lehetőség, és nem élt vele, de az is lehet, hogy azért okolja magát, egyesek, hogy belekezdett ebbe a kapcsolatba, és akkor így a másik is tönkrement, és az a lényeg, hogy itt az látszik, hogy ő a múlt beli dolgok miatt van ebbe a kétségbeejtő állapotban, mert abban van. Tehát egyértelműen az látszik, hogy ő gondolati síkon nagyon-nagyon rosszul van magától, ettől az egész helyzettől, ami most kialakult körülötte, és nem kifejezetten ez a kapcsolat az okozója, hanem ő olyan, mintha magától tudná, hogy ezt ő keverte, ő főzte ezt a levest, és neki kell megennie, de nem ízlik neki. Úgyhogy megnézzük akkor, hogy valójában milyen gondolatok vannak egymás iránt. Tehát a kérdés az, hogy az együtt élő kapcsolatban a középső személy és a társa hogyan gondol egymásra, kettőt kérnék szépen, hogyan gondolnak egymásra az együtt élő kapcsolatban. Először a társ mit gondol a középső személyről, erre vagyunk kíváncsiak. Hogyan gondol a társ a középső személyre, mit gondol róla, és a középső személy mit gondol a társról.
No, hát a társ részéről én úgy látom, hogy a középső személy vonatkozásában azt gondolja, hogy ő nekik muszáj volt ilyen, eleve elrendeltetett volt az ő kapcsolatuk, és hogy ő neki olyan, minthogyha ilyen égi sugallak lenne az, hogy neki itt kell maradni, neki ezt így végig kell csinálni. De megnézzük, akkor mit tudhatunk meg itt bővebbet az özvegyasszonyról. Miért gondol ilyeneket? És a állandóságra is kérek. Hát érdekes mód, hogy ő így gondolja, hogy ő nekik ez a kapcsolatuk eleve elrendeltetett volt, vagy hát legalábbis ilyen égi támogatással jött létre. Viszont most azt is gondolja közben, hogy valahogy hátra kellene hagyni, legalábbis a társát, a középső személyt, annak a szokásai miatt, ami őt nagyon-nagyon zavarja, vagy a titkos kapcsolata miatt. A lényeg az, hogy ő most azon gondolkodik, bár félti a közös vagyont, félti a kettejük családját, közös családját, ha van neki, félti azokat a közös dolgaikat, amiket ők megéltek, és tulajdonképpen fél attól, hogy ez most szembe megy mondjuk az égi akarattal, mármint az, hogy nekik együtt kell lenni. Én azt hiszem, hogy ő, vagy úgy érzékelem, hogy ő egy úgymond hívő ember. Csak nem biztos, hogy jól tudja értelmezni az égi jeleket, és ezzel nagyon sokan vagyunk így, hogy nehezen tanuljuk meg azt, hogy hogyan értelmezzük az égi jeleket. Én nekem is eleinte, hát úgy szoktam, hogy én magam fejlesztettem ki azt, hogy hogyan tudok kommunikálni, és lehet, hogy ő még nem tart itt ebben a dologban, hogy ő nekiálljon az égi jelek értelmezésébe, a saját szótára létrehozásával, mert szerintem azt mindenkinek egyedül kell. Én ebben csak tippeket tudok adni, de mindenkinek magának. És a tudatszint és a rezgésszint fejlődésével tudjuk ezt finomítani. És akkor most megnézzük, hogy mi a helyzet a középső személynél. Hát ő nála, úgy látom, az ő társával kapcsolatosan, hát a kommunikációjuk, hát az valami siralmas, legalábbis szerinte, a gondolatai szerint, hogy már az is lehet a siralmas mögött, hogy olyan szavakat vágnak egymáshoz, olyan nagyon eldurvultak ezek a beszélgetéseknek nevezném, vagy nem nevezném, inkább így mondanám, de valamiféleképpen mégiscsak valami kommunikáció, olyan nagyon eldurvultak, amit a középső személy nehezen visel. Na nézzük meg akkor, mit jelent itt az üzenet. És a betegségre is kérek. Hát ha van közöttük beszélgetés, akkor leginkább egymás fejéhez vágjuk, hogy mit nem csinált meg a másik, de leginkább a csönd. És akkor itt a csendelverésre nek az energiáját érzékelem, hogy nagyon sok esetben a manipuláció egyik nagyon
jellegzetes eszköze a csendelverés, amikor valakivel összeveszünk, és akkor nem szólok hozzád 2-3 napig, vagy még tovább. Ez a játszmázásnak, a manipulációnak az eszköze. Tehát bármikor nekünk ilyen ötletünk támad, hogy a másikat ezzel akarjuk büntetni, akkor tudjuk, hogy mi akkor manipuláljunk és játszmázunk, és azt nem szeretjük, hogyha velünk csinálják, tehát ha mi csináljuk mással, az bizony az sem olyan kellemes, és nekünk sem. Tehát nem csak a másikra van ez negatív hatással, hanem ha ilyet teszünk, akkor bizony az ránk is ugyanígy lehúzó hatással van, visszaüt, ahogy szokták mondani, ahogy az átok is, és minden más is, mert az energia jön-megy. Tehát amit mi kiadunk, az visszakapjuk, ez a karma törvénye is tulajdonképpen ezen alapszik, és ezért mondom azt, hogy ha valaki ilyen gondolatot fontolgat, akkor ezt is gondolja meg, illetve ha valaki vele szemben ezt csinálja, akkor tudja, hogy a másik játszmázik, és nekem nem kell belemennem, mert ő neki ott a szándékai nem jók, és nem velem van a baj, hanem vele. Lehet, hogy én éppen olyan dolgot tettem, ami nem kellett volna, de akkor sem érdemlem azt, hogy én velem így játszmázol, és engem ilyen módon becsicskáztasson, mondjuk. Na, és akkor nézzük a másik kapcsolatot. Ez most eszembe jutott az, hogy így ezt a nagyon divatos újabban a világban ilyeneket használni, hogy ghostingolás, meg szóval mindenféle szép magyar nyelvünknek vannak rá kifejezései, amelyek sokkal tartalmasabbak és pontosabban meghatározzák, és én ennek vagyok a híve, szóval, hogy inkább fogalmazunk úgy, hogy csicskáztatja, mint hogy azt mondom, hogy ghostingolja, az legyen meg az angol nyelvterületnek a szavajárása, mert amire rájöttem, hogy a mesterséges intelligencia túlburjánzásával az egyetlen akadálya a magyar nyelvünk. Ezt nem fogja sosem tudni megtanulni egy olyan szinten egy magyar nyelvet a mesterséges intelligencia, mint egy angolt, mert hogy a magyar ilyen szempontból nagyon különleges, és ezért lenne érdemes minél több mindenkinek arra helyezni a hangsúlyt, hogy nagyon szépen tanulja meg a magyar nyelvet minden árnyalatával együtt, és ne akarjuk leegyszerűsíteni, mert azzal ugyanígy manipulálhatóvá válunk, ha egyszerűsítünk. Mint ahogy itt a channelverés is, amit az előbb mondtam, az is egy ilyen eszköz arra, hogy manipuláljanak bennünket, és a mondandók leegyszerűsítése is, az is ennek a jó eszköze, hogy minél egyszerűbb dolgokat mondanak, egyszerűbb tőmondatokat, ami sok értelmű lehet, és akkor utána ki lehet belőle bújni, és akkor így lehet manipulálni a másikat, hogy hát én nem úgy gondoltam, hanem én másképp gondoltam, viszont a magyar nyelvünk lehetővé teszi azt, hogy egyértelműen fejezzük ki a gondolatainkat és mondandónkat. Na, akkor megnézzük a másik kapcsolatban lévőknél, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérek itt is, és először a középső személy hogyan gondol a harmadik félre. Középső személy mit gondol a harmadik féllel kapcsolatosan? És a harmadik fél a középső személyre no, hát érdekes mód, ugye az előbb láttuk, hogy a társnál volt az isteni kapcsolódásnak a jele, és most itt a középső személynél van, aki meggyőződése az, hogy ez a kettejük kapcsolata az bizony egy messze nyúló, nagyon mélyen gyökerező, és valóban akár több inkarnációra visszanyúló kapcsolódás,
amit az égiek támogatásával működik, de megnézzük akkor, hogy mit jelent itt a ház, mert ugye mást is jelenthet pillanatnyilag, de megnézzük, hogy mit jelent itt a ház. És a állandóság is. Mert ugye jelenthette volna még azt is egyébként, hogy bár ez a kapcsolat nagyon stabil, nagyon is és biztos lábakon, biztos alapokon van, mégis itt mégsem úgy működnek a dolgok, viszont az látszik, hogy tényleg biztos és stabil lábakon áll ez a kapcsolat, annak ellenére, hogy itt időnként megjelenik benne a féltékenység is. Itt lennek leginkább a szenvedély van a hátterében, illetve az, hogy nem olyan könnyen tudnak kapcsolódni egymással, és az is megjelenik, hogy keveset beszélnek, és ezért ő benne is ott van ez a félelem, hogy tényleg elég stabil ez a kapcsolat a kevés kommunikáció miatt, illetve az, hogy nem biztos, hogy mindent meg tud, vagy meg akar ebben a kapcsolatban beszélni, ami az ő fejében van, ami őt foglalkoztatja, és hát akkor ilyenkor a harmadik személynek az lenne a célszerű, hogyha ő azon munkálkodna, hogy a középső személy megnyíljon, de attól, hogy így konkrétan azt kérdezem tőle, hogy mi a bajod, attól nem fog megnyílni, hanem mindenkinél másképp kell, és akkor ehhez érdemes az asszertív kommunikációt igénybe venni. És megnézzük, hogy a harmadik személynél az látható, hogy ő nagyon szeretné már végre, hogy találkozzanak, nagyon-nagyon reméli, hogy hamarosan össze is jön, és akkor kérdezzük a reményt, hogy az mit jelent itt. És a találkozást, a látogatást. Azért ő nem déli bábot kerget, nem ábrándozik fölöslegesen, szeretné, hogyha lenne találkozás, de tisztában van azzal, hogy a középső személynek nagyon fontos az a másik kapcsolat anyagilag is és egyébként is, és hogy annak a hátrahagyása, illetve annak a megváltoztatása az nem egy egyszerű feladat, és azzal is tisztában van, hogy hiába vannak neki ezek a remények, azért ott a másik kapcsolatban ez a viták és a veszekedések, azok nagyon is rányomják a bélyegét erre a kapcsolatra, és olyan, mintha itt a harmadik személy úgymond felmenteni a középső személyt a terhek alól, vagy hát amiatt, hogy keveset találkoznak, amivel egyáltalán nincsen semmi baj. Sokkal jobb ez, mint hogyha más megközelítéssel lenne ebbe a kapcsolatba. Amit még itt lehet csinálni, az, hogy a harmadik személy nem ül és vár erre a középső személyre, hanem saját magával kezd el vagy saját magán kezd el dolgozni azért, hogy ő energetikailag ne csimpaszkodjon bele ebbe a kapcsolatba. És bocsánat, most ez nem kifejezetten rossz és negatív értelemben mondom, hanem abba, hogy úgy, hogy mintha nem lenne más választása, úgy kapaszkodik bele ez a csimpaszkodásnak a másik megközelítése is, és csak újabban van neki negatív felhangja, de alapvetően ezt is jelenti, hogy mint egy utolsó szalmaszálba úgy csimpaszkodunk dolgokba, és itt ennek a megváltoztatására lenne célszerű helyezni a hangsúlyt, hogy a harmadik személy
ezt felváltsa abba, hogy egy laza kapcsolódás legyen a kettejük között. Ez mindenképpen jó hatással lenne erre a kapcsolatra, még ha ellentmondásosnak tűnik is, mert akkor itt az női energiákra utalnék vissza, hogy a férfi és a női energiák azok egészen másképp működnek és egyenlítődnek ki, és tulajdonképpen a férfi energia, tehát a férfi, a személy az nem szereti, ha úgy bele csimpaszkodik bárki, de a nő sem egyébként, tehát hogy így a magunkba belegondolunk, mi sem szeretjük, hogyha ott liheg valaki állandóan a hátunk mögött, és állandóan a figyelmünket kéri. Ezért mondom azt, hogy itt a nő a harmadik személynek magára kellene fókuszálni. No, akkor itt van az első videónak a vége, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek, és a lájkot, feliratkozást is, és akkor a másik videó hamarosan érkezik, és abban folytatjuk az érzésekkel. Itt láthatóan a gondolatok egymásra irányulnak mind a két kapcsolatban, csak egy kicsit másképp, más színezettel, más háttérrel, és akkor megnézzük, hogy az érzelmek hogyan lesznek. Úgyhogy sziasztok, minden jót!